Szia, köszönöm szépen, hogy megálltál, nem kell transfer, köszönöm. Meghívlak cserébe egy pizzára, azért, mert megálltál nekem, jó? Miért hívsz meg? Nem értem. Azért, mert megálltál, hogy elvigyél, kevés ilyen ember van. De így alakult. Jó, akkor... Na figyelj, ide bejössz kétszer, befordulsz és vedd nékem, vagy mit szólsz? Igen, milyen pizzát? Nem látom is. Itt van egy olasz pizzázó a sarkon, majd mindjárt megmutatom, csak itt fordulj be kétszer. Na király, is enni akartam. Na, szuper, gyere! Hogy látom, megtaláltad az éttermet, na gyere és akkor meghívunk, jó? Van amúgy TikTokod? Van persze. Be tudod követni a PP Itáliát, ha esetleg nem követed? Meg tudom tenni, igen. Majd jár valami különleges kedvezménnyel, vagy? Az lesz a kedvezmény, hogy most meghívlak. Ja, értem, hogy ez a feltétele. Jó, hát akkor persze, bekövetem. Ez lesz az? Azaz. Szuper. Na nézd csak, mit hoztam neked. Egy jó prosciutto pizzát, remélem Nagyon tetszik. jól néz ki. Jól néz ki? Köszönöm szépen, uram. Jó Ezt étvágyat. megérte követni ezt az oldalt. Na király, jó étvágyat. Na látom, Tirát is megetted félig meddig a pizzából, és egy kicsi maradt. Kifogott rajtad? Hát kifogott itt a végére, ja. Jó terület. A pizza nagyon finom van. Tiramizuval is semmi kötni való nincsen. Na, akkor fogsz még jönni? Egyértelmű, mindenképp. Máskor is jövök. Jó van. Na. Örülünk, hogy jöttél. Hát én köszönöm a lehetőséget. Egészségedre. Ciao, ciao.